Kettőt. És megkérdezi tőlem, és hogyha mondom, hogy az igazat akarod. Oké. Bejön? Két kapu van fogadó. Igen. Bente rúgjál már egy volt. Lassan meg. Engedtél neki a lépést. Kétiszkálták elő. Csak indulnék. Cserézzünk.
enyém csipom. Vagy az enyém. Mindannyian Mindenki nyúlunk. Dueling Rose. Na, ott a gól. Még egyszer. Nagyon üresen maradott, igen. Az elsőt gyakorolta, hogy Beszélgettem a Kornéllal, aki a kisfia videókonban székesfehérváron ugyanúgy Korosztályban, és U12-be felkerült, lecserélték a fiatal edzőket, és ilyen 50 pluszos, azt mondja, vaskalapos edzők vannak, azt mondja, mint a hadseregnél, azt mondja, hogy beszélnek a gyerekekkel, borzasztó. Mondja, most azt gondolja, hogy ez azért van, hogy ha bírják a gyerekek, akkor futballistának elég. Nem akarod meg menjenek. Tehát aki bírja ennek a lelkét, erőltetett, hogy szidják őket, meg mindig azt is erre. Hát jó, csak ez az önbizalmukat is leírték, és teljesen, tehát az Nagyon borzasztó. Nem mindenki bírja ezt a stresszet. Nem azt mondom, hogy hallják fel, de azért jó szó. Sokat. Ügyesek szempontból. Akkor 10 órába ezt hallgatni, a fiúk vagy pofogni. Miért futottál oda? Hát el fog menni a felé. Mennyinek maradnak a csapat? jó lesz az? Van az elkezdő. Ez a Felcserélem. Mondjuk egy jó. Úgy Ja nem, már nem kell. Várj, persze. Így már nem, csak ott szembesütött a nap. nem hozod az állványt. Ja. Nem van. Hát még nem kezdődött el a szezon, hát még rá kell. Ja, értem. Rá kell készülni. Amúgy a kocsiban van. Az kényelmes volt, nem? Az megérte a pénzét. Jó amúgy. Csak még mondom, bele kell rázódni. Igen. Még nyárszünetben Igen. át kell kapcsolni. Még egy gól. További 2 perccel. Oda szólsz. Hűtjük a pályát, ha nem csinálja. Ez a gyerogó. Levezeték. Hova is? Igen. Én ma ott jöttem ki. Gondolkoztam, hogy megnézem, hogy milyen, csak én nem meg voltam tekülve. Behozza a hibáját mindent. Ajaj, még a végén gól lesz. Még el volt az egyik Igen. legjobb hajtás. Belegyen? Volt már 40 gól? Nem volt gól. Nem volt csak gól.
fogtál. Most befele már egy volt. Ó, ezt nem. Azaz. Na, vagy volt jó, vagy állunk, de nem? Jó, gyerekek. Kettő. Én fújtam el. Most már! Akkor persze egyedül. Majd amikor végeztél, és a fogyasztást is, tehát hogyha kértél egy pizzát, vagy valami, azt sem kérték el, majd napályra ráírva, ez a 3-as napály, akkor arra hozzá, akkor végeztél el. És akkor, amikor elfelejtettél, Akkor jött. akkor Nem check felejtett, volt. nem felejtett el. Nem tudtál Figyeltek, elmenni. Nem felejtett el, de nem kérted el. Mikor kezdted el? És mind most kezdtem. Neked ennyi gyerekkel volt, 4 gyerekkel, úgyhogy ne tudunk volna megszokni. Bankkártyát is elfogadtam? Szerintem igen. Elfogadták a ilyen kártyára fizettünk, és mindig adtak egy vizet, két fél literes vizet, azt mindig adtak, egy vizet a napánkon. Azt úgy hozták, azzal jött oda köszönni gyakorlatilag, hogy Benne volt az az árba. igen, meg az ásványvíz, az mindenhol fél euró. A fél literes mentes ásványvíz. A szénsavasért elkértek 2-3-at, de azért a mentes az ilyen a fél literes mentes vízért ugyanaz ilyen törvényre
törvényben van, Hatósági áras. hatósági áras, igen. Hát figyelj, cikluson is meglapult így az árakon. Mondtam, kinek mondtam, hogy 60 cent volt a turisztikailag kiemelt övezetbe utazással, vizekörülkeresással. Tehát Magyarországon hol lehetett annyi? Nagyon elég drága volt. 100-szoros ára. Valóban nem, ugye az 1 euró alatt nem volt. Hát ugye az oceanográfiában egy 6 euró volt. Nagyon drága volt. Jó, mondjuk az ilyen vízdobozos volt, de akkor is egy 6 euró az így. Egy kicsit. Hát, nem volt fél literes, Nem volt fél literes. Szűk fél literes. Úgyhogy ilyen, az a 6 euró, de hát Egyszerű. Figyeltek már látiban. nagyon érdekes. Az igen! Egy alapból. De hogy is. Még rendben csak kicsit ennyi. Szertárba. Nem nagyon dolgoznak. Nem nagyon dolgozik, kicsit. Ez nem lehet írni. Szóval feltörve tudásom. A biciklet veled vagy olyan? Nem tudom, ült egy 15-en. Elhúztam a nyelvet. Megcsinált kapott egy halott folyót. Akkor azt hagyja? Aha. Most az is jön. Igen, jó volt. Többen megéreztük. Vagy rövidebb a haja, nem tudom. Valami van, de
a B közép, hogy kitol. Szabni meg Janó az esernyő alatt. Esernyővel. Zoomolj már rájuk. Sok csapat kell majd. Vannak ilyen. Tessék? Még egy elég sok csapat kell majd. Vagy egyszerűen. Igen? No. Micsoda? Jó, szépen jövő hét. Hol? Ott vagy itt? Itt lesz. Az is edző? Jó. Igen. De azt nem vállalod, hogy Megért tőle. Most ő a déles jön. Akkor képes. Azt a! Szép volt, hogy mindig. Hát Csabit meg sokan rendszeresen Én is amúgy. Igen. Szerintem még a beállásod is hasonló. Meg lehet különböztetni, az egyik egy fekete, a másik egy fehér. Csak odáig ellátod, akkor még jól lenne. már nem olyan. Valamelyiknek nagyon hallgatva. Fél-fél egy, nem tudom hány óra van most a héten. Futóval. Hogy lehet valaki ennyire elvetemült ilyenkor? Az Isten viszi, hogy ő sportot fut. Mert hogy reggel vagy este, oké, de hogy a legnagyobb déli melegben. Nem elég a kocsival sétálni, nem a bajom volt. Hogy beülni a kocsi, megbeülni a lényre. Tomi, gyere a kipattanóra, öcsém. Figyelj, jaj. Ez kis vaddisna volt a csáv. Kinek a fia? Apa! Hát ez kemény gyerek. Hát miért? Ezt nem mondom rosszat? Benne lesz a tévében. Ja, De semmi rosszat nem mondnak. kemény gyerek. Itt elhangzanak itt azért egyéb dolgok is, így azért óhatatlan. Szép! Na most a gól! Az meg. Nem hoztak többet. Nem hoztak többet. Innom kell most egy sört. Visélek. Elő kell venni azt a szét. Vissza kis ízét. Á, fog menni a telefonra. Hát ez nem is nagyon zavar. Ennek van jó hangja. Igen, igen.
Kapaszkodj bele, öcsi! Ilyen végig engem, tartom Hé, Itt nem volt hál' Isten. Most Horvátországban Horvátországban. ilyen strandfoci pálya van. Olyan nemzetközi banda volt, de megértették egymást. Ja, ja, ja. Gyere most már onnan. Sárga a tartó. Igen. Mert azt, hogy nekünk tetszik, igen. Másik történet.
Igen, hogy szépen Hát, pihenteti a komótosan csapatot. kiengedi a labdát, értesít. Igen. Pörögni kell, mint az ingával, hogy valamit szépítsenek rajta, de nem. Már elengedte a kapus. Nem siet, azt mondtam, a vacsorára gondol. Mi lesz a vacsora? Tömörnek. Persze, de úgy, hogy 3-4-et nyom, utána rátolok 2-3 tányér le, Igen.
na. Direkt csinálják, mert nem akarnak olyan kicsit csak. Mutatják ki. 152 meg a 164 között az Nem is igazán értem őket, hogy ez mi jelent. Az Adidasnál nincs. Ez jelenleg 158. Kirúgta Laci. Hetedik. De gyönyörű. Bum. Hosszú volt. Izgalmas. Nagyon. Tényleg azért látom,